Isten igéjének sokfajta célja lehet, mondják az emberek. Nekem meggyőződésem, hogy Isten igéjének a legfontosabb célja, nyilvánvaló az újjászületés is, de most a hívő emberekről beszélünk, hogy megítélje a mi szívünknek szándékait, gondolatait, és elválassza az Isten igéje a jót a rossztól mi bennünk. Azt mondja a zsidó levélbe, a zsidó levél szerző, hogy Isten igéje élő és ható, élesebb minden kétélű akarnál. Elválassza bennünket a jót a rossztól, megítéli bennünk a jót és a rosszat. És hát Isten igéje nem kíméletes. Isten igéje nem simogató, pusztán, hogy azt gondolják, hogy Isten igéje csak ilyen mindig vigasztaló, mindig simogató. Isten igéje helyre rakó. Nem részrehajló az Isten. Hogy ezt egy kicsit még eltűröm neked, megvannak azok a testi törvényszerűségek ebben a világban, amiket nem lehet megkerülni, és megvannak azok a lelki törvényszerűségek a szellemi világban, amiket szintén nem lehet megkerülni, és a világnak az ura, amikor itt volt, úgy a nem látható, mint a látható világnak az ura, mert Krisztus nem a bérlője ennek a világnak, hanem ő a tulajdonos, ő alkotta. Van az a kis történet, amikor egy-egy háborús területen, mondjuk legyen Izrael, meg a palesztin rész, talán onnét származik ez a kis történet. Hasonló, amikor a földén megy a harc, és ezt nem így újból mondom, hanem az tényleg, hogy mikor a bolhák vitatkoznak a kutyával, hogy ki a kutya. Hát ez nem az Istené, tehát az a világ az Istené, minden csillag, minden fűszál, minden ember, és hát majd az embereknek előtt kell elszámolni. De Istennek az igéje olyan jó, hogy azt mondja a hegyi beszédben az Úr Jézus Krisztus, hogy érdekes, a Mózes fölment a hegyre, és beszélt az Istennel. És ugye a füst és a tűz, és a zsidók féltek lent, akik lent voltak, és eltelt több ezer év, és Isten testé lett. És Isten ott ül a hegyen, Krisztus ott ül a hegyen, a hegyi beszéd, és egy csomó ember, nem egy ment föl hozzá, egy csomó ember, és egy csomó embernek beszéli az Isten igazságait, beszél Isten országának törvényszerűségeiről, ami felemelhet bennünket abból az állapotból, amiben vagyunk. A legsarkallatosabb igazság a Bibliában, a legnehezebb és a legnagyobb sorsfordító igazság lehet egy ember életében, a megbocsátás. Ez körül van az evangélium, és ez van az evangélium központjában is, mert hogy Isten megbocsátott az embernek, és az Isten sem kíván mást az embertől. Nagyon sokan mondják úgy a mi atyánkot, hogy árkot mondanak el magukra. Amikor azt mondják, hogy úgy bocsáss meg a mi vétkeinket, ahogy majd mi is megbocsájtunk azoknak, akik ellenünk vétkeznek. Közben teli van a szívük haraggal. Na, de ne így legyen. Adja az Isten, hogy nekem ebben egy torz látásom legyen, és a világ ne ilyen legyen, de sajnos a világ ilyen. Azt mondja a Máté evangélium 5. részének 23. versébe az Úr Jézus Krisztus, ha tehát áldozati ajándékodat az oltárhoz viszed, és ott jut eszedbe, hogy atyád fiának valami panasza van ellened, hagyd ott ajándékodat az oltár előtt, menj el, békülj ki elébb atyád fiával, és csak azután tér vissza, és vidd fel ajándékodat. A békesség egy nagy dolog. Hívő ember ne imádkozzon úgy, hogy nincs a szívében megbocsátás. A Szentírásban azt van megírva, hogy haragudjatok, de ne vétkezzetek, a nap nem menjen le a ti haragotokkal. Nem lehet úgy Istennel járni, és nem lehet úgy dicsőíteni Istent. A zsidó levélben az van megírva, hogy amikor én dicsőítem az Istent, az egy áldozat. Az van megírva, hogy általa vigyük Isten elé a dicsőítés áldozatást mindenkor, azaz nevéről vallást tevő ajkain gyümölcsét. Amikor én vallást teszek Krisztusról, akkor az Istent dicsőítem. Hogy? A hit hallásból van ez, meg az Isten beszédének hallgatásából. A szájam által dicsőítem az Istent, azáltal, hogy vallást teszek Krisztusról. És mikor én a keresztény élet
megélésének legnagyobb dolgát teszem, és imádkozom az Istenhez, de a szívemben harag van, és nem megbocsájtás van, nincs bennem békesség a másik ember felől, akkor Isten azt mondja, hogy gyermekem, tedd le ezt az ajándékodat most, hagyd itt. Nagyon fontos, hogy beszélj rólam, nagyon fontos, hogy vallást tegyél, de még fontosabb az, hogy te békességben éljél, mert a benned lévő békesség az, ami tulajdonképpen téged boldoggá tesz, és boldoggá teheti a körülötted élő világot. Boldogok azok, akik szereznek békességet, mert ők az Isten fiainak neveztetnek. És nem tudok békességet szerezni a környezetemben akkor, hogyha az én atyám fiával, akár hívő testvéremmel, akár a világban élő emberrel úgy vagyok haragba, hogy én nem tettem meg annak érdekébe az rám eső részt, hogy megbéküljön velem az a másik ember. Másnapra tartozik, ha ő nem akar megbékülni. De hogy én nekem ezt kell tennem, és arra buzdít az Úr Jézus, hogy tegyem le az én áldozati ajándékomat, és béküljek meg az én atyám fiával. Mert olyan torz kép az, hogy képzeljük azt a képet, hogy megyünk az Úr Jézussal, fogjuk a kezét, mosolygunk rá, szeretlek Uram, így meg, és közben így félrefordítva fel, akkor majd kitörik a fogam, úgy csikorgatom a másik emberre. Lehet így lelki értelemben, de még lehet testileg is. És betartok neki, vagy haraggal vagyok, vagy súsárlást csinálok. Magyarul beszélek mögötte gonosz dolgokat. Hát hogy? Ez a kettő úgy lehet érezni, hogy mennyire abszurd, mennyire nem normális. És azt mondja Isten, hogy amikor ő ezt kéri tőlem, hogy mikor áldozati ajándékomat viszem fel az oltárra, meghajtom a fejemet, és megszűnöm Istent, hogy drága atyám, a hálás vagyok te néked, hogy én értem is feláldoztad a te fiadat, az Úr Jézus Krisztust a kereszten. Segíts nekem, hogy ma megosztam ezt 1, 2 vagy 3 emberre, legalább egyel. Vagy hogy használj engem a te országod építésére. Tudom, alkalmatlan vagyok rá. És akkor én mondom az imádságot, amit az Isten fakaszt föl belőle, közben meg nincs megbocsátás bennem, harag van bennem. Nagy igazság az, hogy az Isten ekkor szomorú. Lehet jól el tudom mondani, mert már régóta mondom, lehet már van benne rutin is, de hogy az Istennek a lelke nem egy rutinorientált lelk. Ő az élő Isten lelke, mindig életet fakasztó, és mindig abban örvendezik, amikor az ő akarata van megcselekedve egy embernek az életében. Amikor valaki engedelmes az Istennek. És ez nem azért van, hogy korlátok közé szorítsa az Isten az embert, hanem amikor azt teszem, hogy megbocsájtással bírok a másik ember felé, akkor az Isten akaratát cselekszem, és engem ez boldoggá tesz. Ez tud engemet felszabadítani. És ez valóban nagyszerű dolog. Isten akarat az, hogy ne vétkezzünk abban, hogy a másik ember felé haragtartók legyünk, hanem hogy legyen bennünk bocsánat a másik ember felé. És talán ennek az egész rövid üzenetnek a legfontosabb lényege az most következik, hogy ezt fejezzem ki. Tehát ha én megbocsátok a másik embernek, ne legyen annyi, hogy jó, én atyám szívemből megbocsájtottam. Ezt fejezzem ki, nem akárhol, fejezzem ki annak a másiknak. Legyen bennem ez egy kifejezés. Egy cselekedetben, vagy szóba, de hogy fejezzem ki a másik ember felé, hogy én nem haragszom rád. És visszatérő gondolat az, ha engem irritál az, hogy bennem harag van. Ott van a kavics a cipőmbe, és nyom az imádság közben, érzem, hogy valami nem stimmel, és bennem harag van. És azt mondom, atyám, nem tudom megtenni, mert nekem van igazam. Hogy menjek én oda hozzá? Nagyon nagy igazság az, és olyan jó, hogy ilyen igazságok léteznek, hogy mindig a nagyobb hajol le a kisebbhez. Hozzánk Krisztus lehajolt, az igaza nem igazakhoz. Minket Krisztus megváltott érdemtelenül. Nem tőle örököltük, ami bennünk lakik. Atyáinktól örökölt az a hiába való élet, amit hordozunk. Hogy egymástól gyűlölt emberek vagyunk. Egymásra haragvó emberek vagyunk.
Ő mégis lejött, békességet hozott, megváltást hozott ebbe a világba, és senkit ne irritáljon, ha ennek hordozója lett az ember, hogy a másikhoz oda kell menni. Nagyon nagy ereje van, nem csak az igaz ember buzgó könyörgésének, hanem nagyon nagy ereje van az őszintén másik embert megkövető, bocsánatkérő szónak. Isten ezt szeretné, Isten ezt akarja, és olyan jó, hogy ő mindenben első. Ő sokkal előbb megtette mindezt, mielőtt mi cselekednénk meg bárki mással. Amen.